Annyi terméket, infót, nyereményjátékot, ingyen program hozzáférést hoztam ebben a videóban, hogy gyakorlatilag elmondani is nehéz, úgyhogy mindjárt is belecsapunk, csak van egy restanciám az Asus felé, úgyhogy egy pillanat. Hello ProArt csávó! ProArt nem visszatért. Ha láttátok a tavalyi évvégén az Asus gépösszeépítő videót, amikor kaptam ezt a pólót, akkor tudhatjátok, hogy megígértem az Asusnak, hogy le fogok fogyni, és hogyha lefogytam, ebben a pólóban lesz az első videóm. Pár napja léptem át a BMI határ kövér státuszát, mármint visszafelé, úgyhogy per pillanat nem vagyok kövér, és így ez az első videó ebben a pólóban, ahogy megígértem. Na de térjünk a lényegre. Elmondom röviden, mi lesz ebben a videóban. Lesz egy brutál jó ProArt monitor. Lesz egy másik brutál jó ProArt monitor, ami rajztáblaként is működik, és lesz egy irtózatosan giga brutál jó monitor, nyilvánvaló ProArt monitor, ami abszolút a csúcs kategória. Ami ezeket a termékeket összeköti, az az, hogy ezt mind tartalomgyártóknak fejlesztették. Ezen kívül el fogom mondani, hogyan lehet ingyenes Adobe Creative Cloud hozzáférésed, valamint hogyan lehet ingyen tiéd egy Asus ProArt Upgrade Kit, amivel gyakorlatilag bármilyen gépből brutál masinát csinálhatsz. Szóval csapjunk is bele! Iratkozz fel és nyomj rá a harangra, ígérem mostantól nem hagylak magadra, mától nem lesz az élet olyan egy csíkú, mert rádugta az ajtót az isteni Crew. Azon gondolkozom, hogy milyen sorrendben mutassam nektek a termékeket, mert mindegyik baromi érdekes, szerintem haladjunk random. Szevasztok, ProArt csávó vagyok, és egy olyan monitort fogok nektek bemutatni első körben, ami azon kívül, hogy nem a lehető legdrágább kategória, már alkalmas, igazi profi tartalomgyártóknak profi tartalom előállítása. Ez nem más, mint a PA279 CRV, ami rendelkezik számtalan szertifikáttal, többek között MediaSync, Display HDR 400 és Kalman verifikációval. Nyilvánvalóan 4K HDR, 99%-os DCI P3 szintérlefedettségű, és ugyanúgy 99% Adobe RGB szintérlefedettséggel is rendelkezik. A Delta E értéke kevesebb, mint 2, IPS kijelzőről beszélünk, valamint ha akarod, láncba is fűzhető. Mert a monitor olyan, mint a sör, egy monitor nem monitor, két monitor egy monitor, három monitor, a jó monitor mennyiségre. Nyilvánvalóan az első csomag az én kedvencem, de ezt tudjátok, a Welcome to ProArt Family üdvözlő kártya, leírás, kalibrációs szertifikát, USB-C kábel, tápkábel, monitortalp, monitorálvány, bajonetzáras kijelző rögzítő, és nyilvánvalóan maga a kijelző. Jó, nem azt mondtam, hogy erős leszek, hanem hogy lefogyok. A kettő nem ugyanaz. Oké, tehát ő a monitor. Hoppá! Tehát ez, mint említettem, egy professzionális ProArt monitor, ami minden elemében arra lett kifejlesztve, hogy contentgyártók színhelyesen, mindent tökéletes kontrasztban, megfelelő HDR-rel, megfelelő minőségben, megfelelő szögből, megfelelő fényerővel tudjanak látni, és ezáltal megtervezni, illetve létrehozni a tartalmaikat professzionális szinten. Tehát ez egy natív 4K-s kijelző, 3840x2160 pixeles LED háttérvilágítású HDR kijelző, 178 fokos széles betekintésű szögű IPS panellel szerelve. Ami miatt még jó lehet, az a kiemelt csatlakozási lehetőségek, amikkel rendelkezik a monitor. Ugyanis dughatsz bele USB-C-t, rendelkezik DisplayPort-tal, HDMI és USB elosztó lehetőséggel is. Baromi vékony a kijelző, nem tudom, hogy ez mennyire látszik, hát látszik azért, tehát ez nem egy vastag kijelző, így simán hagyhatod a talpán is, de felteheted fali tartóra is, tökéletesen fog működni. És ha már a felszerelés, akkor nyilvánvalóan tudod dönteni, forgatni, bármilyen szögbe állítani a monitort, ami neked megfelelő. Az ultramagas felbontás és a széles szintér lefedettség miatt tökéletes választás lehet videókészítőknek, filmkészítőknek, illetve mozgóképes tartalom előállítóknak. Ígértem a sok dolog mellett itt a Felkonfban nektek egy olyan lehetőséget, miszerint nyerhettek egy upgrade kittet az Asus-tól, amivel iszonyatos erőgéppé tudjátok az otthoni kis gépeteket varázsolni. Ez most gyakorlatilag egy kampány náluk, a Create with the Best kampány, ami már elindult, de még lehet rá jelentkezni. A linket megtaláljátok a leírásban, oda kattintva ti is ringbe szállhattok a különböző ajándékokért, amihez különböző feladatokat kell végrehajtani, de minden infót megtaláltok lent a leírásban. Oké, tehát megvolt egy professzionális ProArt monitorunk, megvolt a giveaway, akkor jöjjön most a rajztábla. Ő tehát a következő termékünk,
a ProArt Display PA169 CDV. Mint láthatjátok, ez nem a legnagyobb monitor, amit valaha kicsomagoltunk, nem is ez a különlegessége. Ez elsősorban grafikusoknak, designereknek készült kijelző, akik szeretik a kézirajzot ötvözni a digitális művészettel, illetve különböző eszközöket kézzel használni, adott esetben Illustratorban, illetve bármilyen egyéb grafikus programban. És ami egyébként egyből benne van a dobozban, ez egy tök jó fejség, egy kis táska, amiben tudod ezt a kis tabletmonitorodat hordozgatni, nem kell külön hozzá megvenni. És ez is ProArtos. Mindannyian tudjuk, hogy a ProArt felirat csak a legjobb dolgokon szerepel. Ez gyakorlatilag, mint ahogy itt egy kis felirat is mutatja, egy együttműködés az Asus és a Wacom között. Ezzel már úgy nagyjából be is kalibráltam a terméket, hogyha azt mondom, hogy a Wacommal készül. A Wacom egyébként a világ egyik legjobb, hanem a legjobb digitális rajztábla gyártója. A profik azok Wacom táblával szoktak dolgozni. Ez gyakorlatilag annak az Asus féle megfelelője. Nyilván itt is megkapjuk a Welcome to ProArt Family feliratot, kapunk hozzá kábelt, leírás, matricákat, valószínűleg ebben lesz a toll, és mivel mondtam, hogy ez a videó professzionális termékekkel foglalkozik, ezért nem meglepő, hogy ő is rendelkezik Kalman verifikációval, aminek az eredménye egyből itt van a dobozban, tehát láthatod az előre kalibrált értékeket, amivel aztán később tudsz dolgozni, illetve amihez tudsz viszonyítani. Itt van tehát a jól ismert kis toll, ami egy ilyen klasszikus Wacom tollhoz nagyon-nagyon hasonlít. Könnyű műanyagból van, de mégis tartósnak tűnik, nem fárasztja, nem húzza a kezet, tehát ezzel sokáig kényelmes lehet rajzolni. Ő pedig maga a kis rajztáblánk, illetve hát a kijelzőnk, ami rendelkezik természetesen saját kis állvánnyal is, hogy azt tudjuk álló, illetve fekvő módban is használni. A tetején itt van a megszokott kis tolltartónk, és gyakorlatilag egybe van a gép. Tehát, ahogy látjátok, itt van ez a kis támasz, ezzel tudjuk gyakorlatilag fokozatmentesen állítani a táblánkat, de ha ez sok nekünk, és mi a fekvőmódot szeretnénk, akkor sem kell vízszintesen tartanunk, ugyanis van itt egy második, amivel fekvőmódban tudjuk használni. Itt az oldalán vannak egyébként a gombok, van egy bekapcsoló gombunk, van egy menügombunk, HDMI csatlakozó, USB-C csatlakozók. Gyakorlatilag minden csatlakozóval rendelkezik, ami egy professzionális munkához szükséges lehet. Tehát ez egy 15,6-os IPS 4K UHD Wacom EMR táblagép vagy kijelző, kinek hogy tetszik, 100% sRGB szintén lefedettséggel, valamint a Delta E értéke ennek is alacsonyabb, mint 2. Kalman verifikációval ugyanúgy rendelkezik, Pantone validációval is, USB-C és 10 ujjal használható érintő kijelzője van. Rendelkezik Asus Dial-lel és vezérlőpanellel. Digitális művészeknek tökéletes lehet, animátoroknak, illetve minden olyan kreatív szakmának, aki szeret kézzel piszkálni, mintha papíron dolgozna, vagy bizonyos funkciókat szeret kézzel állítani, vagy egy tollal állítani. Grafikusoknak inkább ezt ajánlom, mint az előző. És ugye említettem nektek az ingyenes hozzáférést bizonyos drága programcsomagokhoz. Ez nem más, mint az Adobe és az Asus közös projektje, aminek köszönhetően bizonyos ProArt termékeket, ha megvásároltok, akkor Creative Cloud előfizetést is kaptok, teljesen ingyen. Hogy melyek ezek a termékek, mik a részletek, illetve milyen előfizetéseket lehet még így gyakorlatilag megszerezni, pontosan azt a leírásban található linkre kattintva el tudjátok olvasni. Az a legegyszerűbb, mint hogyha elmondanám, mert én ProArt csávó vagyok, én nem linkeket olvasok föl, én mutatom az eszközöket, amik a legjobbak. Okay? Túl vagyunk 2 infón, 2 terméken, most jön a nagy ágyú. Ehhez engedjétek meg egy pici kis személyes üzenete. Van nekem egy nagyon kedves kolorist barátom, munkatársam, és innen szeretném neki üzenni, hogy Bálint, na most kösd fel a gatyádat. Ugyanis gyerekek, hoztam egy olyan monitort, ami abszolút a high-end csúcs kategória. Ez az a monitor, amivel akár egész estés filmeket, illetve nagy produkciókat tudtok fényelni, illetve a digitális utómunkát rajta elvégezni. Sokat szoktunk ezzel szenvedni. Mindenkinek megvan a saját preferenciája, milyen típusú monitorokat szeret ahhoz, hogy szerinte színhű képet kapjon, milyen beállításokat szeret, milyen kalibrálást szeret, stb. De az Asus húzott egy olyat, egy 32-es monitorral, amit mindjárt ide fogok tenni és be fogok nektek kapcsolni,
ami gyakorlatilag mindenki alól kihúzza a széket. Ez az eszköz önmagában alkalmas arra, hogy hibátlan munkát végez. Már ha a színeket nézzük. Hozom. Nem csak az van vele, hogy nagy és nehéz, hanem az is, hogy ez kb. 2 millió forint értékű monitor. Ez valóban tényleg a professzionális felhasználásra készült. Ha valaki szeretne nagyon jó monitort, szeretne színhelyesen dolgozni, de kisebb büdzsével rendelkezik, tehát mondjuk nem nagyobb projekteken dolgozik, nincs elvárás mondjuk az ipari sztenderdek iránt, akkor tökéletesen alkalmas neki az először bemutatott monitor, azzal is zseniális dolgokat lehet csinálni, de hogyha valaki a csúcsot szeretné meghágni, ő ugyanis az Asus ProArt PA32 UCXR nevezetű monitor. Amit most jó ki fogok csomagolni, és azt mondom az Asusnak, hogy nem kaptam meg. De mondjuk, ha látják a videót, akkor tudják, hogy megkaptam. Ezt nem itt kellett volna, nem ezen a ponton kellett volna ellopni ezt a monitort. De hogy még egy kicsit húzzam az agyatokat, elmondanám, hogy mitől olyan különleges ez a monitor. Ott kezdődik, hogy True 10 bitre képes. 97% DCI-P3 és 99% Adobe RGB lefedettsége van. A Delta E értéke az kevesebb, mint 1, tehát így gyakorlatilag már nincs lehetőség hibázásra, illetve nem szabad hibázni. A mindenféle csatlakozáson kívül nyilvánvalóan Thunderbolt csatlakozással is rendelkezik. Motorizált színmérő van a monitoron, és nyilvánvalóan, ha ezzel dolgozunk, a Dolby Visionről sem kell lemondanunk. Pedig ezt el kellett volna lopni. Érkezik egy darab szintérteszt riportunk. Kábel, még 2 kábel, még egy kábel. Welcome to ProArt Family. Árnyékoló táblák. Ezt most nem szedem ki, majd ráteszem. Ez gyakorlatilag egy ilyen árnyékoló tábla, hogyha nem teljesen sötét vágószobában használod, akkor se csillanjon vissza akár a világítás, akár bármi egyéb. El se érek a másik végére. Itt a talpa, ez már egy kicsit nagyobb és nehezebb, mint az elsőé. Az állvány. Ezt a mindenit. Ezt úgy kell kivenni, hogy ott a dobozban kell rátenni az állványt, és állvánnyal együtt kiemelni, akkor mindjárt jövök. A gyerekek, ha valami, akkor ez kemény cucc. Nyilvánvalóan nem arra tervezték, hogy kézzel mozgassam, de mutatnék valamit. Figyeljétek a kezemet itt lent. Ezzel tudjuk monitorozni a szint és kalibrálni. Gyárilag beépítve. Ez azért bokánveretés. A mostani stúdió, amit láttok, ez közel 80 négyzetméter, és ebben sem férek el ilyen monitorokkal. Hát jelzésértékkel felteszem az árnyékoló lamellákat, hogy érezzétek magatok valóban egy vágószoba vágópultjánál. Nyilvánvalóan a tetejére is van. Ezeket most, ha megengeditek, nem szerelem föl. Így is baromi nagy, és baromira beárnyékol, de gyakorlatilag 2 panellel le tudjuk zárni körbe a monitort, és így egészen biztosan jól fogjuk látni a képet, nem fog betükröződni, becsillanni semmi, megjelenni olyan fényfolt vagy olyan szín, miközben dolgozunk, amire nincsen szükségünk. Közben azért elmondom, mit érdemes még róla tudni. Tehát ez egy 4K UHD 3840x2160-as, 2304 zónás mini LED háttérvilágítású, beépített, motorizált, koloriméterrel rendelkező autokalibrációra képes HDR 10-es HLG Dolby Vision 99% Adobe RGB, 97% DCI-P3, Delta érték 1 alatt, Thunderbolt 4PD 90 Watt, VESA Display HDR 1400, hardveres kalibráció, Kalman Ready, Color Space integráció, ergonomikus állvány és zöld. Mármint, hogy úgy zöld, hogy zöld, ilyen öko-bio zöld. Nem zöld, mert látjátok, hogy fekete. Ennyire nem vagyok hülye, hogy azt mondom egy fekete monitorra, hogy zöld. Tehát igaziból nem tudom ezt elég szuperlatívuszokkal illetni, ezt a monitort. Ez tényleg a csúcs. Tehát ez azért nem csücsül mindenféle belpesti influencer tartalomgyártó startup irodájában. És ezzel most nem akarom őket leszólni, de nyilvánvalóan ez nem az a kategória. DisplayPort no signal. Hát persze, hogy DisplayPorton nincs szignál, mert a DisplayPorton a másik monitor van. Éppen ezért nagyon egyszerűen áttesszük,
mindjárt mondom hova, HDMI 1-re. Da bum! Azt kell, hogy mondjam, hogy ultra brutális maga a monitor. Láthatjátok, számtalan presettel rendelkezik, többek között nyilvánvalóan Rec 709-el is, valamint 2020-szal. Most ellenőrizzük a színt. De amíg ő itt dolgozik, addig mindenképpen szeretném nektek elmondani, hogy mind a 3 monitor tehát kimondottan profiknak való. Ez nem a levelezgetek és Excel táblákat nézegetek típus, amivel egyébként nyilvánvalóan semmi baj nincsen, de ezek az eszközök kimondottan professzionális tartalomgyártóknak készültek. Mindegyik eszköznek a linkjét és a leírásait megtaláljátok a leírásban. Ne felejtsétek el, hogy ha most vásároltok megadott ProArt termékeket, akkor ingyen Creative Cloud előfizetés van, illetve hatalmas giveaway van az Asusnál, lehet jelentkezni, és lehet nyerni mindenféle ProArt upgrade kittet, amivel brutál gépet tudsz otthon csinálni magadnak, vagy egy kis házi stúdiót elindítani. Ha a kalibráció befejeződött, én még egy picit el leszek ezzel a monitorral. Ti vigyázzatok magatokra, nem sokára érkezem egy következő videóval. Szevasztok! Hello haver, de jó, hogy megjöttél végre. Tedd le a segged, és nyomj rá a playre. Mozi vagy kütyűna, meg egy kis beteg humor. A Rick Ru életézés, mi most értutó. Iratkozz fel és nyomj rá